Egy város, ami a hamuból épült újjá, de sosem felejtette el, honnan indult. Egyik pillanatban gyönyörű épületek és vásárok, a másikban elhagyott gyárak, graffitik és a város nyers, igazi arca. Itt a retro konyhában még a múlt szaga van, kint pedig már dübörög a jövő zenéje. Maradj velem, és megmutatom azt a Lipcsét, amit nem látsz az úti könyvekben. Sziasztok! Megálltunk most egy kávéházban, mert megyünk Lipcse felé. Legutóbb akkor álltunk meg pont ugyanitt, amikor Észak-Lengyelországba indultunk el, és nagyon jó volt a kávé is, meg a sütemények is. Úgyhogy gondoltuk, hogy miért ne fogyaszthatnánk újra az úton ilyen finomságokat. Amúgy, hogyha beültök, akkor már sok helyen úgy van, itt is többek között, hogy akár 50-60 centtel is drágábbak a sütemények, illetve a kávé helyben fogyasztáskor, de hogyha elviszitek, akkor nem számolnak fel rá extra költséget. Nagyon van ennyi, úgyhogy gyertek velünk, induljunk el Lipcsébe. Megérkeztünk, leparkoltunk egy parkolóházban, mert nekünk ez volt a legegyszerűbb. 3,50 € a parkolás óránként. Egy picivel drágább Zürichben, de hát azt kell, hogy mondjam, azért olyan árak vannak majd, hogy nem, mint Svájcban, így parkolás szempontjából. És azért érezhető az, hogy az ember megérkezik erre a részre, hogy egy ilyen kicsit ilyen retro feelingem van nekem. Nyilván már nincsen ez a hatalmas nagy kontraszt, mint a 90-es években volt, ugye a két Németország között, de azért majd fogunk nektek érdekességeket is mutatni. Itt meg borzasztó fűszög van most. Gyorsan bejöttünk ide a Zalando outletbe, körülnézünk és akkor folytatjuk. Kicsit körbenéztünk az outletbe, mert minden nagyobb német nagyvárosban van, úgyhogy miért ne tettük volna meg. Tomi talált is magának egy jó kis gatyót, de amúgy nem voltak most jó akciók, így ezért volt ilyen kevés vásárlás. Ide nézzetek, itt van a Marktplatz, és van valami fesztivál itt éppen, úgyhogy körbe lehet nézni. Előtte voltak koreai ételek, német ételek, volt ilyen házi készítésű kis zsemle. Ez ilyen kis sörfesztivál jellegű, mini sörfesztivál. Mint most Münchenben például az Oktoberfest. Úgy nagyon tetszik nekem ez a város, lehet látni, hogy virágzik, és nem csak azért, mert a virágok ide ki vannak téve itt a vásártéren a házakra, hanem gyönyörű, szép, formás, színes házak vannak. És a II. Világháborúban ugye porig rombolták ezt a város, porjaiból támadt újjá, és nagyon sokáig ezek a házak amúgy lakatlanak voltak, akár itt a főtéren is, vagy itt a környező utcákban. Ezekbe a házakba költöztek be különböző éttermek, üzletek, lakásokat, ilyen tetőteraszos lakásokat csináltak, és ide költöztek az emberek, és tényleg gyönyörű szépen fel van amúgy újítva az összes ház. Szebbnél szebb színekbe pompáznak, nagyon tetszik nekem. Tudtad, hogy úgy is nevezik a várost, hogy Kis Berlin? Hiszen rohamos ütemben fejlődik. De hát ezt lehet is látni, hogy tényleg nagyon szépek az épületek, amik fel vannak újítva. Közben amúgy, ahogy megálltunk itt, én meg közben így nézem a táblát, nézzétek, csak balatoni borokat lehet itt venni. Itt van például Zweigelt, aztán előbb láttam Jufark is ki volt írva, Cserszegi, itt van, hogy Jufark, Irsai Olivér. Vannak finom magyar borok, itt is népszerűsítik a jó, jobbnál jobb minőségű balatoni, illetve magyar borokat, ez tök jó. Amúgy mi most jelenleg ugye a Lipcsének a belvárosáról beszélünk, és ugye a külső peremkerületekre még a mai napig igaz, hogy vannak elhagyatott lakások, házak, akár panelnegyedek is, de itt a belváros az tényleg nagyon szépen fejlődik és fejlődött. Hogyha a lakosságot tekintve beszélünk Lipcséről, akkor körülbelül 600 000-en lakják, hogyha az agglomerációt is hozzáveszünk, akkor pedig már 1 milliós lakosságról beszéltünk. Amúgy Berlin után itt telepedett meg
a német hipster, ezért is hívják Kis Berlinnek. Most pedig megyünk egy kört a vásárról. Nézd, strutz seprű. Rögtön ami így szemet szúr Dél-Afrikából. Csak nekünk sokkal sűrűbb volt az, amit ott vettünk. Egy ilyen strutz tollseprű 39 euróba kerül. Mondjuk úgy, hogy nem olcsó. Hú, ezek most nagyon menők, nem tudom, hogy mit szeretnek rajta a gyerekek. Sokan hoznak ilyeneket, hogy is hívják? Én ezt Labubu, Labubu. Hát igazából olyan, mint a Moncsicsi, csak a modern változat a Labubu. Venned kell egyet, nem tudod, hogy mi van a dobozban, hogy mit rejt. Tehát lehet, hogy ha te valamelyiket szeretnéd, meg kell venned 5-öt, hogy azt megtaláld. Van itt kolbász. Kaptunk kolbászt. Konyakos. Finom. Wow. És teszünk még egy kört itt belül. Ez nem egy olyan nagy vásár, kicsike. Viszont már van forralt bor. Biztos, hogy hétvégén amúgy többen vannak, hiszen vannak koncertek is. 6:30 van, pont most fog elkezdődni a koncert, már hangolnak. Közönség készül, valaki borozik, valaki sört iszik. Tényleg mindenféle jó kaja van, meg ital van. Egyébként ma annyit beszéltünk erről a gyönyörű épületről, erről a sárga, virágos épületről, hogy muszájak vagyunk megemlíteni, hogy amúgy ez a Városi Történelmi Múzeum, aminek az aljában kocsma működik, étterem működik, üzletek működnek, és tényleg annyira szép, és előbb ment le a nap, és megvilágította ott a tetején azt az aranygömböt, nagyon jól nézett ki. És itt van mögöttem a klasszikus kelet-német NDK modern építészet. Lehet látni, hogy magas földszinten rendelkezik, alacsony emeletekkel, és akkor ilyen keretbe foglalt ablakokkal, burkolt homlokzattal, és természetesen erős élei vannak, tehát ilyen kocka alakzatú, ellentétben ezzel a másik épülettel. Látjátok, hogy milyen erős a kontraszt? Abban az időben így építették azokat a német paneleket, a téglaépítésű paneleket, tehát hogyha ezeket látod, akkor biztosan Kelet-Németországban vagy. Nézzük itt ez a kis régi kis Fiat, milyen jól néz ki. Milyen kis autók voltak, és ennek nyitható volt a teteje. Egyszer tök szívesen mennék amúgy egy ilyennel. Hogyha valaki nézi ezt a videót, hogyha valamelyikötök, aki nézi ezt a videót, és van ilyenje, akkor én jelentkeznék arra, hogy vezessem. Ezek mercikkeim, hogy itt sétálunk ki a térről, és van itt ez a gyönyörű szép saruképület, és egyszer csak vége szakad neki, tehát nincs. Hiányzik a hátulja, az nem tudom, valószínűleg ugye a második világháborúban ezt a hátsó részét lebombázhatták, és megmaradt ez a sarok része. Nagyon-nagyon-nagyon jól néz ki, hogyha a másik oldalról nézed, innen meg egy csonka épület. Mert hogyha itt erre befele nézünk, akkor szebbnél szebb, gyönyörűbbnél gyönyörűbb klasszikus épületek vannak itt. Engem nem hagy nyugodni amúgy, hogy innen is megnézzem, mert innen meg annyira jól néz ki a homlokzat, hogy az ember nem is gondolná, hogy a másik felén amúgy ott nincsen semmi. Konkrétan egy hirdető tábla is lehetne, vagy bármi. Mondjuk, amit el tudnék még képzelni, és hogyha leleményesek lennének, akkor egy jó graffitit nyomathatnának oda. Van egy csomó olyan város, ahol ilyen tűzfalakra, meg ilyen részekre jó kis graffitiket tesznek. Szerintem egyáltalán nem passzolna ide ehhez a városhoz, hogy most ide a főtérhez közel ráfirkálnak erre a falra graffitit, ne haragudjál. De nem olyan graffitit, nem csúnyát, csak olyan, mintha egy épület ablakai lennének, vagy valami, szóval én nem egy ilyen kortárs alkotásra gondoltam. Hát én nem tudom ezt elképzelni, ne haragudj. De miért így jól néz ki? Innen jól néz ki, de a másik feléről borzadály. Szerintem engedjük el a témát, jó? Írjátok meg kommentbe, hogy ti erről mit gondoltak. Na és most, ahogy itt sétálunk, beszéljünk arról, hogy hogyan alakult ki az NDK. Kelet-Németország 1949-ben jött létre, miután a második világháború után
Németországot ketté osztották. A nyugati részt a nyugati nagyhatalmak, a keleti részt pedig a Szovjetunió irányította, és ez lett az NDK. Egy kommunista diktatúra, ahol figyelték az embereket, nagy kontroll alatt voltak, nem utazhattak, és olyan történeteket is meséltek nekünk még régen, hogyha emlékszel, hogy milyen volt, mikor jöttek az NDK-ba, vagy az NDK-ból, hogy banánt is alig lehetett kapni, szóval nagyon ritka volt ilyen dolgokat, tehát ezek extrának számítottak, de erről biztosan tudnának mesélni többet az idősek, hogy milyen körülmények voltak itt. Ha van esetleg saját történetetek, vagy egy a közvetlen családotokból, akkor írjátok le ide a komment szekcióba, ne csak a ház homlokzatáról, hanem arról is, hogy milyen ilyen érdekességeket, érdekes történeteket hallottatok, vagy meséltek nektek, vagy éltetek át ti saját magatok. A rendszer az úgy működött, hogy mindent központilag határoztak meg. Mit gyártsanak, mennyit és mennyiért. Nem volt igazi piac, nem volt nagy választék. Egy egyszerű banán, kávé, narancs vagy farmernadrág igazi kincsnek számított. Ezeket sokan a nyugati rokonoktól kapták csomagban. Amikor kinyitották, megcsapta az embereket az a jellegzetes illat. A nyugat illata. A nyugati termékekért márkát vagy dollárt kellett volna fizetni, az pedig szinte nem is létezett a hétköznapi emberek számára. Az ország más főleg szocialista országokkal kereskedett árucserében. Ők adtak gépeket, vegyi anyagokat vagy autókat, cserébe kaptak élelmiszert, textilt vagy nyersanyagot. Egyfajta szocialista bartervilág volt, ahol mindenki hiányban élt, de valahogy mindenki megpróbált boldogulni. Aki akár egy Trabantot akart venni, annak évekig kellett várnia. Sokszor a gyerek megszületett, amikor megérkezett az autó, amit már a szülők a házasságuk elején rendeltek meg. És mivel a keletnémetek nem utazhattak nyugatra, Magyarország is többek között az a hely lett, ahol találkozhattak a rokonaikkal. A Balaton, Budapest vagy éppen Sopron, ezek lettek nagy találkozások helyszínei, Magyarország elérhető volt mindkét oldalról, és egy kicsit szabadabb is. A nyugati rokonok elrepültek ide, a keletiek elautóztak idáig Trabanttal, és a magyar határon végre megölelhették egymást. A keletnémetek szemében Magyarország akkoriban a szabadság ígérete volt. Ez az a kutya, amelyik a tollsöprűt szokta tépni? Erre mondják, hogy tépja, mint Foxy a tollsöprűt. Na de folytassuk azzal, hogy 1961-ben hirtelen az egyik éjjel elkezdték felhúzni a falat, megjelentek betontömbök, szöges drótok, katonák, és ugye Berlin is ketté szakadt, keleti és nyugati részre. Na és miért húztak falat Berlinben? Azért, mert a keletnémetek tömegesen menekültek át Nyugat-Berlinbe, ahol szabadság volt, munka, pénz és normális élet. Míg keleten hiány, megfigyelés és bezártság. 10 éven belül több mint 3 millió ember szökött el, és az NDK vezetése ezt nem bírta tovább nézni. 1961-ben egyszerűen lezárták a várost, dróttal, betonnal, fegyverrel, nem azért, hogy a nyugatiakat kint tartsák, hanem hogy a saját polgáraikat bent. Úgy az az igazság, hogy messziről sokkal szebbeknek tűntek ezek a házak. Így is szépek, de úgy, hogy benéztünk az utcába, azok a színek nagyon feltűntek. Ez is milyen gyönyörű itt. Ahogy itt vagyunk most a Nikolajskirchének a tövébe, ez itt a Nikolajskirche, hogy mindjárt elmegyünk a homlokzatához is, és megnézzük azt is, és elmeséljük, hogy miért is különleges ez a templom. Már beszéltünk így a történelemről, hogy Kelet-Németország és Nyugat-Németország, hiszen 1989-ben innen ettől a templomtól indult el, mai szóval egy ilyen demonstrációs sorozat, ami... Igen, mert békeimákat kezdtek el tartani, és akkor minden hétfőn először pár százan mentek tüntetni, utána pedig 10 000 tüntettek már csendben gyertyával a kezükben, úgy vonultak végig az utcákon, és akkor igazából itt kezdődött meg az első repedés ennek a rendszernek a
falán. És erre vezetik vissza az NDK-nek a bukását is amúgy. És akkor ez úgy történt, hogy elindultak ugye ezekből a kelet-német városokból a tüntetők, több tízezren, odaálltak a falakhoz, és akkor megszólalt egy német kormány szóvivő, aminek hatására több tízezer ember kezdett el megindulni a falakhoz, ugye, és akkor azt mondta, hogy mostantól engedélyezett a határátlépés, és ezek az ellenőrök nem állították meg az embereket, hiszen több tízezren voltak, és átmehettek keletről először nyugatra 28 év után. Gondolj csak bele, milyen lehetett, amikor 28 év után először léptél át a falon. Volt, aki már nem érte meg. Nagyszülők, akik meghaltak, mielőtt újra láthatták volna az unokáikat. Gyerekek, akik a kerítés két oldalán nőttek fel, és felnőttként idegenként találkoztak újra. Egy anya, aki keleten maradt, a fia pedig nyugatra került, és soha nem látták többé egymást. A fal nem csak Németországot vágta ketté, hanem életeket. És amikor leomlott, az emberek újra egymás szemébe tudtak nézni. De mégis a nyoma nem tűnt el teljesen. Az oszik, a keletiek sokszor érzik, hogy lenézik őket. A veszik a nyugatiak, meg azt mondják, a keletiek csak panaszkodnak, mindig a múltat emlegetik. Na de mégis, egykor fal választotta el őket, és mégis megtalálták az utat egymáshoz. És ha egyszer ezt képesek voltak megtenni, akkor bármilyen határ, amit ma húzunk egymás közé, valójában csak ideiglenes. Nagyon sok utcán éneklő, meg utcán zenélő emberkével találkozunk, és ez milyen jó, kicsit másabb a hangulata, de azért én még kicsit azért érzem, hogy nem olyan, mint egy nyugatnémet város. Tehát az a, nem tudom, kicsit szomorkásnak érzem ennek a városnak a hangulatát. Én amúgy pont nem így érzem, hanem annyira olyan sütött a nap, virágosak a házak, jó, most persze itt egy virág nincs a homlokzatokon, de én meg pont azt érzem, hogy lüktet, vagy él a város. Nekem nagyon tetszik, hogy nagyváros, de mégis azért van egy ilyen, hát nem tudom, egy olyan jó hangulata, és figyelj, még itt leszünk egy pár napig így ezen a részen, hiszen elmegyünk még Dresdába, és akkor majd így inkább a végén majd így akkor elmondjuk a véleményünket, de most így jelenleg ennyi, egy pár óra után én ezt érzem, te meg pont az ellenkezőjét. Igen, viszont nekem nagyon tetszik az, hogy ilyen nagyon jó széles utcák vannak, és biztos, hogy ennek is van amúgy a háborúhoz köze, hogy itt azért úgy konkrétan lebontották, lerombolták az összes házat, és egy ilyen hatalmas nagy széles utca maradt utána. Elektronyos busz szépen itt megy a belvárosba. Ugye a széles utca ennek is lehetőséget teremt, hogy lehet itt buszokkal is járni. Úgyhogy ez nem csak egy sétáló utca, hanem a buszok, illetve a biciklisek is szépen használatba vehetik. Ilyen kis árkádos épület, igen, van ezt egy mutatod? passzázs, menjünk be. Azért azt gondolod, hogy ez olyan, mint Milánóban a galéria? Nem, csak úgy tetszett, megtetszett. Ennek már nincs olyan szomorkás hangulata. Nem, egyáltalán nem. Látod? Lehet, hogy pont ez volt az oka. Igazad volt ebben, hogy az épületek hozzátesznek, mert azért lehet látni, hogy megmaradtak ezek a kocka épület stílusok az utcának a nagy részén, amit feldíszítettek, próbáltak egy kicsit felvidítani. Tomitól kérdeztem, hogy ki sipákol, tehát a bástya sipákol. Fene egye meg valamit, furujázik, de valami brutál csúnya. Pedig nincs kígyó neki a izéjébe, a vödrébe. Még nem a bácsi csúnya, hanem a furujázása. Dobok bele neki. De nem azért, mert olyan jó, hanem hogy hagyja abba. De megköszönte illadelmesen, úgyhogy... Hogy örült neki, már ezért megérte. Megérkeztünk a Thomas Kirchéhez. Amúgy itt már jártunk, tehát előbb itt sétáltunk a Zalandóhoz át. Igen. És itt parkolunk amúgy a templom alatt. Mit kell róla tudni? Hát gondolom az, hogy rólam van elnevezve, nem? Hát nem.
Képzeld azt el, hogy... Jó, igen. Elképzeltem, igen. Képzeld azt el, hogy Johann Sebastian Bach több mint 25 évig élt itt Lipcsében, Tényleg? és ennek a templomnak volt a kántora, és itt komponálta a legismertebb műveit is. Illetve itt is van eltemetve. Akkor majd meg kell nézni a sírját. Úgyhogy ez bizony Ez egy tök jó. híres templom, és nem, drágám, ez nem rólad van elnehezve, ki kell, hogy elrendítsalak. vicceltem, gondoltam, hogy valami ilyen Igen. híres dologról van szó. Ti tudtátok amúgy ezt? Mert én nem. Gyorsan most lefoglaltuk a szállást a Bookingon, lejjebb mentek az árak így estére, úgyhogy szerencsénk volt, és akkor megyünk kajáért. Most pizzát akarunk enni, és sokszor szoktunk itt Németországban, hogyha egy út közben vagyunk, akkor nem csak dönert, hanem dominó pizzát szoktunk enni. Nagyon szeretjük, szoktak lenni akciók is, úgyhogy ha ti is itt jártok, akkor regisztráljatok be, és akkor ti is tudtok ilyen 1+1 akcióba részt venni, meg ilyenek. Most felesleges beülni egy étterembe, annyira nem vagyunk éhesek, megmondom őszintén. Ja, jó, lakmároztunk ilyen mindenféle fánkokból, meg ilyenek. It's so easy for me to say what I'm thinking. It's so obvious for you, my heart keeps beating. Egy ilyen kertvárosi részhez érkeztünk. Sajnos ott a hotelnél nem lehet megállni, mert tele van a parkoló, úgyhogy itt tudtunk csak leállni, de hát nagyon csendes kis nyugodt környék ez. Lipcse ma Németország egyik legfiatalosabb és leglazább városa. Egy igazi hipster főváros, ahol minden sarkon van egy alternatív kávézó, egy fura galéria vagy egy pincaklub, ahol hajnalig szól a zene. De ami igazán különlegessé teszi, az a kontraszt. Ez elég, hogyha végigmész a külvároson, és láthatod a régi gyárépületek között új élet van, ahol valaha füst volt és vasszag, ma graffitik, startupok és fiatal művészek lakják be a falakat. Lipcse nem tökéletes, de lüktet, él, és minden házfal mögött ott van egy új történet. Tegnap hallottuk a magyaroktól, most megyünk a Bakerájba, és nézzünk valami finomságot. Amúgy rengeteg ilyen keleti nép él itt a Kelet-Németországban, például ugye rengeteg magyar, csehek, lengyelek, akkor vietnámit is nagyon sokat láttunk. Most megálltunk itt az utcán közel a Marktplatzhoz, ahol tegnap itt a Thomaskirche van, ugye a Szent Tamás templom, és 3 euró per óra a parkolás. Most itt álltunk meg, mert ez még mindig olcsóbb, mint a parkolóház. Tegnap itt nem volt hely. A pékségben annyi minden van, hogy nem is lehet válogatni. Van fánk is, én azt is ennék, de amúgy süteményt is ennék. Nem tudom. Te? Itt van a reggeli, és akkor ilyen jól néz ki a hely, majd oda föl fogunk menni a galériába. Vizslatjuk a népeket. Megérkeztünk, legjobb helyünk van, közben tudjuk nézni az embereket, imádom nézni, hogy mit csinálnak. Csak úgy elmélázni. És nézzétek, hogy milyen retro szék. Hát ilyen nagyon régen volt otthon nekünk, de ez egy modern változata, igaz? Tetszik? Kényelmesnek tűnik, van benne anyag. Bejöttünk a Lipcsei Várostörténeti Múzeumba, abba a gyönyörű szép sárga épületbe, amit már tegnap is itt néztünk a vásártéren, és az első emeleten vagyunk most jelenleg. Ebben a múzeumban, képzeljétek el, ingyenes a belépés, 2 emelet van, az első emeleten az 1800-as évig lehet megtekinteni itt a város és a város határában felelhető ereklyéket. Látjátok, hogy nagyon öreg szárnyas oltárok vannak itt, illetve különböző földműveléshez szükséges tárgyak és relikviák itt a másik oldalon. A második emeleten pedig az iparosodástól napjainkig lehet majd megtekinteni. Régen ilyenekkel fizettek. Guldenekkel az 1400-1500-as években, illetve dukátokkal, és ezek aranyból voltak. Keresünk valamilyen festményt, Tomi mondta, hogy
Van egy olyan festmény a Bak bácsiról, ami úgy ábrázolja, ahogy valóban kinézhetett, és ez az egyetlen festmény a világon, ami úgy ábrázolja őt. Igen, amin ő volt az igazi modell. Vannak itt ilyen ládikák. Tomi azt mondja, hogy valószínűleg kincses ládák, hiszen itt van a kincses kamra is. Bemegyünk ide, jó? Ilyenekkel bökötték egymást. Itt van Lipcse városa, Thomaskirche, Altes Rathaus. Ugye most vagyunk ebbe vagyunk benne, ebbe a régi városházába. Tudják. Itt van a Wagnernek a szülőháza. Szóval ezen a második szinten van a modernebb időknek a múzeuma. Egészen pontosan az 1800-as évektől napjainkig. De egy olyan lemezt hallgatsz, ami itt keleten egyáltalán nem volt kapható. Tehát ezek olyan dolgok, amik kincset értek akkoriban. Ez pedig egy iskolában az egyenruha volt, de hát napjainkig ismerik a Matróc Blues-t. Én is még az általános iskolában, vagy én is még a középiskolában, mikor ilyen ünnepségek voltak, akkor Matróc Blues-t kellett felvennünk. Itt van, hogy 1813-ban még 33 000-en lakták a várost. Régen így nyomatták az újságot, oda néz. Igen, így nyomtatták. Ezek az NDK előtti dolgok a maguk stílusával és praktikusságával. És most pedig következzen a nemzeti szocializmus kora, illetve a háború, a második világháború. Oda nézd, milyen vaságy. Na, ez az igazi vaságy. Kiskorodban ilyennel lettél volna 30 kiló, hogyha ilyenbe lettél volna. Hú, a mai napig nagyon sokan ilyen biciklivel járnak, és akkor csattog neki a lánca. Még ezen Bosch lámpa volt. A kutyafáját neki. Na és azt néztem, hogy működik itt a fék rajta. Ezt itt lenyomod, és akkor itt alul leereszkedik ez a valami. És ez fékezi le az első kereket. Természetesen nem csak elő tudtál fékezni, hanem kontrázni is tudtál, hogyha hátrafelé tekertél. És most ezek a dolgok, amiket látunk, meg most látni fogunk itt a kis kelet-német konyhában, na ezek nekem úgy mind ismerősek. Szerintem minden magyar háztartásnak, aki 90 előtt vagy 90-ben volt gyerek, vagy 90-es években, azoknak ez ismerős. Annyira tipikus. Nézzek azt a nylon otthonkát. Ó, a nagymamának ilyenje volt. Ilyen nylon otthonkát, de gondold el, hogyha itt nagyon kellett rá vigyázni, mert az a nylon otthonka az könnyen lángra kaphat. De amúgy, ami itt van ebben a konyhában, nekem tényleg minden ismerős, és most, hogy így bejöttünk, én otthon érzem magam. Azt érzem, hogy én itthon, én megérkeztem haza. Már csak azt a ízét, amire azt mondják, hogy alkoholista szatyor, már csak most én azt keresem, azt a színes szatyrot, amiben az üvegek szoktak csörömpölni, de hát azt nem látok. Viszont ez már modernebb konyha, mert villany a tűzhely. Úgyhogy, de igen, van kis hokedlitől elkezdve tényleg minden. Itt van a Plattenbau, ezek a kelet-német panelházak. Ezek otthonról is ismerősek, ugye nagyon egyszerű volt őket felépíteni, annak idején itt az NDK-ban, és rengeteg van belőlük itt ezen az országrészen. Ez egy tipikus látkép, amikor a panelház előtt áll a Trabi, megyünk majd a Trabant Múzeumba is. Következő szoba az a tiéd lesz, nehogy elsírd magad. Kíváncsi vagyok most, hogy gonosz vagy megint? Igen, nézd. Jó.
Emlékszel a törpére a kertetekből? Ilyen gumitörpe. Igen, Mert ezzel színes- szórakozik, mert elmesélték neki, hogy amikor megmutatták a törpét, akkor elsírtam magam. Nagyon kedves vagy, köszönöm Nézd szépen. meg. Igen, igen. A pánkokról, meg a mozgalmukról órákig lehetne mesélni. A 80-as évek környékén jött be Kelet-Németországba. Ők voltak azok az emberek, akik nem kértek ebből a diktatúrából, ebből az elnyomásból, és így tiltakoztak a külsejükkel is, meg tüntetéseken is. Ez pedig a lépésről lépésre szobor, ami azt ábrázolja nagyon beszédesen, ahogy a keletnémetek haladtak lépésről lépésre a szabadság felé. És jelenleg pedig itt vagyunk az Augustusplatzon, egy hatalmas nagy téren, ahol annak idején is rengeteg megmozdulást, illetve beszédet tartottak. Ez itt pedig az Augustusplatzon a Lipcsei Egyetemnek az épülete, ahol üveg és gótika találkozik. Jelenleg most ez a gótikus stílusú épületrész be van állványozva. Amúgy itt mellette található egy hatalmas nagy toronyház, ez az MDR-nek, az egyik német televíziónak az épülete, a másik irányba található az operaház, ami nagyon híres operaház itt Lipcsében, rengeteg szép koncertet tartottak itt, illetve megtalálható még itt a Gewandhaus, világhírű koncertterem, amely a lipcsei klasszikus zenei élet központja. Tartottak itt az operaház előtt katonai felvonulásokat, beszédeket az NDK-s korban, jelenleg amúgy koncerteket tartanak itt, ünnepségeket, és hogyha esetleg az adventi időszakban látogatok el Lipcsébe, akkor itt fogjátok megtalálni a lipcsei karácsonyi vásárt is. Megyünk megnézni ezt az emlékművet, messziről olyan félelmetesnek tűnt, egy igazi ilyen szovjet emlékmű, olyan messziről, mint egy piramis, de egy közelebbről, mint egy szovjet emlékmű. Ez az úgynevezett Népek csatája emlékmű, ami Lipcse egyik legikonikusabb látnivalója, és Európa egyik legnagyobb terén állunk most jelenleg. 91 méter magas, és a lipcsei ütközetnek állít emléket. És szerinted milyen? Tetszik? Nem tetszik? Nem, nekem nem tetszik. Brutalista, rideg, erre még rátesz ez a szürke időjárás is. Hiszen ebben a csatában több mint 100 000 ember vesztette életét. Nyilván a célját az emlékmű elérte, tényleg egy ilyen rideg, mint a csata. Megérkeztünk Drezdába, de Drezdát majd a következő videóban fogjátok tőlünk látni. Hogyha tetszett a lipcsei rész, akkor iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, és a következő részben találkozunk. Sziasztok, ciao ciao!